és most akkor mindenki fogóckodjon meg, mert átlagosan azért a média az értékesítésnek ugye maximum 15, de általában 5-10%-áért tud felelni rövid távon. Ugye nagyon fontos, hogy ez a rövid táv, tehát mondjuk 1-2 hónapos lefolyás alatt. Tehát nem tud többet mozgatni a média, de már ez is megéri. Ugye, mert egy csomó ember akkor is megvásárolja az ásványvizet, meg a nem tudom mit, a szappan, amikor éppen annak nincsen hirdetése. Tehát van egy tehetetlenségi erő, ezt hívjuk alapszintnek, ez értékesítés alapszintjének, amelyre, hogyha minden más hatás elmúlna, és minden ár ugyanaz maradna, és semmi nem történne, akkor ide állna le az értékesítésünk. De ugye próbálkoznak a versenytársak, tehát bedurrantanak egy kampányt, és adott esetben erre az alapszintből is már harapnak ki értékesítést, ezért kell nekünk is folyamatosan ott lennünk az emberek fejében, átgondoltan, akkora mennyiségben, amekkora mennyiségben még pozitív a hatása, nem csak az ROI-ra, tehát a Return on Investmentre, hanem a profitabilitásra is.